Két teljes játékon át az ő fegyverét forgattuk, az ő hamvai indították el a háborút, mégsem láttuk soha. Ő Faye, az északi éra legfontosabb karaktere, akit a fejlesztők végig elrejtettek előlünk, egészen mostanáig. Érkezik a God of War, Laufey. A felütés pontosan ott veszi fel a fonalat, ahol a 2018-as God of War elindult. Kratos és Atreus meggyújtják Faye halott imágáját, vagyis abban a pillanatban járunk, ami az egész északi szágát mozgásba hozta. De a kamera ezúttal nem a fiúkkal marad, hanem követi a távozó Faye-t, aki hirtelen magához tér. Nem a megszokott 9 birodalomban ébred, hanem egy teljesen idegen helyen. Az egyik új karakter, Rue mondja ki a nyers valóságot, ez az istenek túlvilága. Egy olyan dimenzió, amit ő csak Everywhere-nek nevez. Ez a kietlen birodalom, ahova a különböző mitológiák mindenható urai kerülnek a bukásuk után, nem csak az északiak. Egyiptomi, tibeti és ki tudja még hány másik kultúra elfeledett istenségei gyűlnek itt össze, hogy egy végtelen háborúban harcoljanak a megmaradt hatalomért. Faye gyorsan ráeszmél, hogy a családja védelmére szűrt tervei óriási veszélyben vannak. Van egy kulcsfontosságú jelenet a trailerben, amikor meglát egy maszkot, teljesen elönti a pánik. Ha létezik egy másik maszk is, az azt jelenti, hogy a fiúk útja egyáltalán nem biztonságos. Bármi áron vissza kell jutni, hogy figyelmeztesse őket. Egy halott harcos, aki kész átgázolni a túlvilágon, csak hogy megvédje a családját. Ez a kiinduló pont. És így jön az, ami szerintem a játék igazi magja. Faye-re nem egy sima sétaút vár ezen a túlvilágon. A bemutatóban az új társai, Rue és Frank rávilágítanak, hogy a mágiája azért nem működik, mert még nem fogadta el a saját múlandóságát. Ahhoz, hogy egyáltalán tovább jusson, először szembe kell nézni a ténnyel, hogy meghalt. Ez egyáltalán nem a megszokott God of War felállás. Kratos mindig a dühével és a múltjával harcolt, Faye-nek viszont a saját halálával kell megküzdenie. Ez egy sokkal jobban befelé forduló, érzelmesebb kiindulópont, és pont ezért tartom bődületesen izgalmasnak. Ha nem ismered mélyebben a lore-t, szükség van egy kis kontextusra, mert Faye nem csupán Kratos felesége és Atreus anyja volt. Valójában az egész északi éra az ő mestertervez szerint zajlott le. Ő volt a Leviatán fejsze eredeti tulajdonosa, amit Brock és Sindri kifejezetten neki kovácsolt. Vagyis Kratos a két játék során végig a felesége fegyverét forgatta. Hogy mennyire volt kiméletlen harcos? A Ragnarökben kiderül, hogy Faye egyszer egy brutális döntetlen meccset vívott Thorral. A fejsze és a Mjölnir összecsapása akkora erejű volt, hogy egy hatalmas kráter és egy Yggdrasil alakú villámnyom maradt utána Vanaheim földjében. Ő az egyetlen, aki képes volt megállítani a mennydörgés istenét. Ő volt az utolsó óriás harcos, Laufey the Just, aki nyíltan szembeszállt Odinnal és az ázok kegyetlenségével. És ami a legfontosabb, előre látta a jövőt. Lépésről lépésre megtervezte Kratos és Atreus útját jóval a halála előtt. Minden, amit az előző részekben átéltünk, az ő víziójának a beteljesülésé volt. Egyetlen dolog maradt rejtély, mégpedig az, hogy pontosan hogyan halt meg. Annyit tudunk, hogy számított a végzetére, beszélt Kratosszal a saját halandóságáról, és tudatosan készült a végre, de a konkrét okot homály fedi. Ez az új játék viszont pont ezzel foglalkozhat, hiszen Faye a halála utáni másodpercekben ébred fel. Van itt még egy zseniális részlet, amit talán nem mindenki vett észre. A korábbi részekben szinte végig csak Faye-ként emlegetik, ami nem volt véletlen. Az északi mitológiában Laufey Loki anyja. Ha a Santa Monica már az elején a teljes nevét használja, azzal azonnal lebuktatják a sorozat legnagyobb csavarját. Vagyis azt, hogy kicsoda valójában a kis Atreus. Ezért titkolták a nevét addig, amíg a sztori el nem ért a megfelelő ponthoz. Az északi történet valójában sosem Kratos meséje volt, hanem Faye történetének az utolsó fejezete, és most végre megkapjuk az elejét is. Faye persze nem egyedül vág neki a túlvilágnak, hanem kap két új társat. Frank egy beszélő kozmikus kocka, akit a The Boys sorozatból ismert Jack Wade szólaltat meg, Rue pedig egy egészen különleges entitás, akinél a tudat nem magában a fegyverben, hanem a kardot körülvevő szalagokban lakozik, vagyis az intelligencia magát a pengét irányítja. Ez a húzás abszolút tipikus a God of War-ra,
hiszen a széria mindig is zseniális, szerethető kísérőket adott mellénk, gondoljunk csak Mimire, Brockra vagy Sindrire. Frank és Rue ennek a hagyománynak a folytatása. A bemutatóban két fő ellenséget emeltek ki, és mindkettő teljesen más mitológiából érkezik. Sekhmet az egyiptomi háború és gyógyítás oroszlánfejű istennője, Ré napisten lánya, egy hihetetlenül kegyetlen, vadász természetű istenség, Baekje pedig a tibeti buddhista háborúisten, akit vörös bőrrel és harcos páncélban ábrázolnak. Amint Faye megérkezik a birodalmukban, mindketten azonnal fogságba ejtik, itt látszik a játék igazi ígérete. Az Everyone koncepciója miatt gyakorlatilag bármelyik mitológia istene felbukkanhat, ez pedig teljesen szabad kezet ad a Santa Monica stúdiónak, jöhet bármilyen kultúra, bármilyen isten és bármilyen szörny. Ebből a rövid videóból is tisztán átjön az igazi God of War hangulat. Én amúgy is imádom az újkori részek történetét, és ebben a bemutatóban Faye egy kifejezetten karakán, kőkemény harcosnak tűnik. A csaták pörgősek, bár ez a levegőben kaszabolós, elnyújtott kombós megoldás nekem elsőre annyira nem jön be, de majd meglátjuk, hogyan működik, amikor már én irányítom. A zselé kocka megvalósítás is nagyon furcsa így elsőre, ettől függetlenül nagyon várom, és iszonyatosan kíváncsi vagyok a sztorira. Persze nem mindenki boldog, a bejelentés után már is két nagyobb tábor hördült fel a neten. Az egyik oldalon ott van David Jaffe, az eredeti God of War széria atya, aki a saját élő közvetítésében konkrétan földbe döngölte a látottakat. A Forspokenhez hasonlította a projektet, lélektelennek nevezte, és szerinte az egész csak egy sablonos tucat fantasy, amiről senki nem beszélne, ha nem lenne ott a címében a God of War márkanév. A másik tábor pedig már most menetrendszerűen vókot kiált, pusztán azért, mert egy női főszereplőt kapunk. Szerintük felháborító, hogy egy erős női harcost kell irányítani a kaland során. Ez a fajta felháborodás már csak azért is teljesen megalapozatlan, mert a stíluson belül rengeteg zseniális példát látunk már arra, hogy egy női karakter hátán is simán elmegy egy kőkemény, mitológikus kaland. Gondoljunk csak a Hellblade szériára, ahol Senua sötét drámájáért rajongott az egész gamer közösség. Vagy az Assassin's Creed Odyssey-re, ahol a kánon szerint is Cassandra volt a valódi főhős, és senki nem akadt ki miatta. Én egyik oldallal sem értek egyet, Jaffe mostanában szinte mindenbe beleköt, ami a franchise-hoz kapcsolatos, legyen szó a Sons of Spartáról, vagy a készülő Amazon sorozatról. A Walkvárt meg végképp nevetséges egy olyan karakter esetében, mint Faye, aki az egész északi éra motorja és kitervelője volt. Itt senki nem megy szembe a kánonnal, egész egyszerűen csak bővítik az univerzumot egy teljesen új szemszögből. Mi ezzel a baj? Van még egy elméleti sík, amin érdemes elgondolkodni. Ha ez az istenek túlvilága, ahol a halhatatlanok kötnek ki a haláluk után, akkor vajon kiteremtette ezt a helyet? Létezik valami az istenek felett is? Egy istenek istene? A God of War eddig sosem ment el ebbe a filozófikus irányba, mindig az istenek és a halandók konfliktusáról szólt. Az Everyone viszont egy teljesen új kérdéskört nyit meg, és könnyen lehet, hogy ez a játék pont erre keresi majd a választ. A God of War Lawfare PS5-re érkezik, pontos megjelenési dátum még nincs, de a pletykák szerint 2026 vége, vagy 2027 eleje a reális cél. Egy biztos, ezzel a franchise egy teljesen új és merész irányba indul, én pedig biztosan ott leszek a premiernél. Ti mit gondoltak? Jó döntés volt Kratos félretenni és Faye-t állítani a középpontba? Vagy hiányozni fog a kopas spártai? Írjátok meg kommentbe. A következő videóban végigmegyünk az északi élet teljes történetén, szinkronizált bejátszásokkal. Addig is, sziasztok!